Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, Önök VNTV-t, Vannatura televíziót láthatnak, és FVQ adássorozatunkban nagy szeretettel és tisztelettel Varga Zoltán urat, geológust, a Móricz János Kulturális Egyesület elnökét köszöntöm a stúdióba. Köszöntöm a kedves nézőket. Zoltán, nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadtad a meghívást. Egy rendkívül aktuális és nagyon különleges kutatási munkával foglalkozol, foglalatoskodol, és mielőtt én elárulnám azt, hogy te tulajdonképpen mit csinálsz, és mi az, ami rád talált ebben az életben, mennyire fontos szerinted az most a mostani ember számára, aki úgy tűnik, hogy mintha egy leköszönőben lévő faj lenne, mint aki ugye az eddigi lehetőségeihez mérten megtette, amit tehetett, és valami miatt, mintha mindenképpen most váltanunk kellene. És mennyire lehet fontos nekünk most ebben a pillanatban az, hogy esetleg korábbi civilizációk tapasztalatait is most elővegyük, hogy ezt a mostani kis életünket, ezt a mostani korszakváltó életünket kicsit meg tudjuk támogatni. Hát egy kedvelt közmondást idéznék, a történelem az élet tanító mestere. Tehát a hamisan tanított, hamisan belénk plántán történelmi tudás hamis tanúságokat hoz, és hamis tanúsággal, hamis múlttal nem lehet élhető jövőt építeni. Ezt is használják, úgymond a parazitáink, fogalmazhatunk így. Direkt nem nevezek, sokan kedveskednek úgy a háttérhatalmi, világhatalmi elittől, ez az elit szóval. Én a csürhe szót használom, hiszen aki a technikáját, tudását és a képességeit nem az emberiség felemelkedésére használja, az nem érdemli meg az elit szót. Szóval ezzel is dolgozhatunk, tehetünk ellenük, hogy nevén nevezzük a bűnözőket. Zoltán, geológus vagy, mi vitt téged ebbe az irányba? Mert azért ez egy komolyabb dolog, nem? Egy hirtelen, mikor találtad ezt fel? Hogy geológus leszek, azt dr. Juhász Árpád barátomnak köszönhetem, akivel személyes jó kapcsolatban vagyok. Gyermekkoromban az ő adásain nőttem fel, meg még volt Kudlik Júlia Delta című műsora, tehát a természettudomány, illetve a természet gyönyörűsége, szabályszerűsége, magába belekódolt isteni szépség az egész fiatalkorom óta megragadott, és akkor rájöttem, hogy a geológia ez egy olyan tudomány, ami az élet fejlődését úgy vizsgálja, hogy mennyi kipusztulási hullámon kellett túllenni a földi élővilágnak, és mennyire törékeny ez a rendszer. És a jelenlegi munkahelyemen is a geológiát népszerűsítem, illetve a környezet és természetvédelmet az a Tatai Geológiai Múzeumban. Egy nagyon nehéz kérdés következik. Ugye vannak menne mondák arról, hogy már legalább öt faj, öt civilizáció kihalt előttünk. Szerinted a mai tudásod alapján a mi civilizációnk, ami valamikor elkezdődött, a nulláról indult-e vajon? Vagy esetleg, mert ugye már a mi származásunkkal kapcsolatosan, az eredetünkkel kapcsolatosan is mennyi-mennyi kérdőjel van, ami valahogy nem stimmel. Tehát olyan, mintha így be lenne adva valami mese, hogy mi honnan jövünk, hová megyünk, miből lettünk, majomtól származunk, földön kívüliektől származunk, rengeteg minden van, de egy jó nagy kavarodás van itt is. Szerinted, amikor a mi civilizációnk elindult, a nulláról indult-e? Vagy esetleg kaptunk valami tudást valahonnan? Mindenképpen kaptunk, hiszen nézzük meg, egyiptológia kicsit távol áll tőlem, de egyértelműen szinte itt van a szomszédban kézenfogható bizonyítékok, hogy a legidősebb, legöregebb egyiptomi régészeti emlékek vannak a legprecízebben kivágva, gránitból, stb. Tehát nincs egyfajta technikai evolúció, hogy a primitív stílusból tökéletesedik. Mindjárt a tökéletessel kezdtek. Tehát olyan nincs, hogy a nullából mindjárt tökéletes csináljuk. A másik pedig genetikai, már a genetikusok felfedezték, hogy 50 ezer évvel ezelőtt körülbelül volt az emberi genomban egy olyan beavatkozás, ami a több tízezer év evolúciója volt szükséges, és hirtelen megtörtént egy ugrás. Tehát ilyen véletlenek nincsenek, csókolom. Tehát ne nézzenek minket már hülyének. Tehát fenekestül fel kellene forgatni ezt a történelmi tudást. Hogyha most feltételezzük, hogy ki fogunk pusztulni, ez a mostani civilizációnk, és kezedbe adom most ezt a lehetőséget, hogy csak úgy hagyjuk veszni ezt az egészet, vagy mindenképpen megőriznél valami tudást, és átadnád egy következő civilizáció részére, hogy ne kelljen nulláról induljon. Nem kell vesznünk, tehát az emberi
psziché kényelmet, tehát a mi kényelmünk teszi lehetővé, hogy kipusztítsuk magunkat. Mondok egy példát, a döntés, illetve a döntéshozatalunknak a kockázatát átengedjük politikusoknak, és ő azt mondják, hogy a te pénzedért, a te véredért, valójában mert meghalni is küldenek embereket nap mint nap, ez köztudott a béke oldalán harcolva. Tehát ezek a politikai csűrhe, nevezük így nevén nőket még mindig, valójában vására viszi azzal a bőrünket, hogy ők nem a mi érdekeinket szolgálják, hanem a globális háttérhatalmi, végül is a technokrata cégeknek az érdekeit szolgálják. Legyen az fegyvergyártó cég, gyógyszergyártó cég, vagy vegyipari méreg keverő, lásd élelmiszeripari cégek. Tehát az emberiség kényelmi szempontokból, meg nem akar kockázatot vállalni, átengedte a politikusainknak a döntéshozatal mechanizmusát teljesen, és ezzel kihúzták a talajt a lábunk alól, és most már nekünk, hogyha valamiért felemeljük a szavunkat, levernek minket a rohamrendőrök. Ilyen egyszerű az a képlet. Feltételezhetjük-e azt, Zoli, hogy nem a politikusaink a legfelsőbb irányítói az életnek, a létezésnek, és találhatunk-e esetleg valahol olyan segítséget a letűnt civilizációk által hátrahagyott dolgokon keresztül, hogy hogyan tudjuk ezt mégis meglépni. Tehát, hogy ne a politikusokra bízzuk magunkat, hiszen mondjuk ki, azért nem ők a mindenható. Hogyan tudjuk átugrani mégis ezeket a korlátokat, amiket felénk támasztanak. Tehát azért itt látszik, hogy elég nagy a tét most. Hiszen hatalmas technológia, tudás van most már az emberiség birtokában, olyan, amivel egy pillanat alatt lesöpörjük magunkat. De te mondtad, hogy olyanra is tudnánk ezt használni, ami az emberek felemelkedését szolgálná. Hogyan tudunk felemelkedni szerinted? Fogalmam sincs. Én nem nevezem felemelkedésnek. Van ebben egy csapda, amikor megoldást keresünk, a régi civilizációk, úgymond az aranykor tudása felé nyúlunk, pedig ez a tudás, az a képesség bennünk is megvan. Tehát éppen azért veszélyes a spiritista körökben nagyon elterjedt messiás várás, Ashtar kapitányra, vagy a Kvannonra, vagy a fehér kalaposokra válunk, vagy tudjuk még Donald Trump az Egyesült Államok elnöke, a Joe Biden pedig a Guantanamo-i börtönből irányítja a világot. Ezek mind-mind külső kapaszkodók, egyre jók, hogy mi csak dobolgassunk, meg fehér ruhába ölelgessük egymást, hiszen a szeretet az egyetlen út. Valójában jön már a megoldás, jön már a mentőcsomag, legyen a Sztár kapitány, vagy akárki. Valójában nekünk nem kell csinálni semmit, törődj bele a sorsodban, nem mi vagyunk a megoldás. Ezeket a maszragokat félre kéne söpörni, és átvenni, úgy mondom, egyrészt először a saját életünket, utána a közvetlen környezetünkben megtalálni azokat az embereket, akivel együtt lehet működni, és akkor lesz emelkedés. Mert szép és jó dolog mindenféle spirituális tanfolyamok elismerő oklevelével kiplakátolni a nappalinkat, lehetőleg a kávézóasztalunk fölött, hogy a szomszéd gizikének tudjunk dicsekedni, hogy megint 150 ezer forintot elköltöttünk egy tanfolyamra, de az semmire nem elég, hogy ezzel a minőségi tudással nem segítünk másokon, vagy nem emeljük a környezetünket. Az egyéni út beindulásnak jó, de hogyha nem vállalunk be kockázatot, egy-egy feladatot, akkor nem megyünk vele semmire. Akkor menjünk most egy kicsit egészen konkrét dolgokba. Mi az, amit te találtál? Mi az, ami szerinted valami olyan nyom, ami fontos lehet a mai ember számára, fontos lehet a magyarok számára, hogy felkutassa azt? Amit találtam, az annak a bizonyítása, inkább az önértékelésemet erősítettem ezzel, hogy igenis hatalmas ellenszél ellenében, ha nem a félelmeinkre alapozzuk a döntéshozatalunkat, hanem igenis a vágyaink alapján élünk, akár veszélyesen is, akkor meg tudjuk találni a kérdéseket a válaszainkra. Ez a legnagyobb dolog, amit találtam. Az, hogy fizikailag milyen szinten igazoltam Móricz János állításait, mind az ókori civilizációk kapcsolatával, mind a fémkönyvtárral kapcsolatban, vagy a föld alatti városokat illetően, vagy a magyar nyelv elterjedését Dél-Amerikában, ez mind-mind csak adat. Ezeket az adatokat el lehet olvasni, de hogyha ennek az összefüggéseit nem látjuk, és ezekből levont tanulságokat nem vonjuk le, és építjük be a mindennapjainkat, akkor ezek üres, száraz adatok. Tehát maga az összkép, ami bennem kialakult, és ezt próbálom átadni az embereknek, aki nem érti meg, az nem érdekel, bizonyos szintnél lejjebb nem megyünk,
hogy valójában éltek előttünk magasabb rendű civilizációk, annak a tudását valamilyen szinten ránk hagyták, vagy fémkönyvtárban, vagy pedig üzenetben, vagy szellemiségben fontos az. Halkan jegyzem meg, nem kell ahhoz megtalálni a fémkönyvtárat, hogy bizonyos szellemi indítatás, illetve vezetettséget megkapjon az ember. Tehát a helyes cselekedet mindenki számára ott a lehetőség arra, hogy jól cselekedjen, szívből cselekedjen, és ne a félelmei alapján. Szóval a Tájusz úgy legnagyobb tanítása az, hogyha valaki a félelmei alapján indul el bármilyen úton, akkor a kisebbik rosszat választja helyes útnak. Nem szabad, ez mind-mind csapda. Le kell gyűrni a félelmeinket, nagyobb kockázatot felvállalni, mint hogy 2 centiméternél mélyebbre süllyedjünk a meditációs matracunkban. Keres, kutas, légy, maszatos, kockáztas, és akkor tiéd lesz a válasz. Zoltán, a nézők nem tudják, hogy mi az a Tájusz. Igen, nem igen. Biztos, hogy tudják, hogy ki volt Móricz János, és de kérlek, foglald össze ezt, hogy kerültél te Ekvádorba, hogy minek a mentén kezdtél el kutató munkákat végezni, és mi mindenre leltél. Móricz János az eredeti elmondása szerint, Móricz János szavait idézve, ami hivatalosan fizikai síkon nem nyert még megerősítést, ám bár majd mondom a többit, beszámolt arról, hogy 1965-ben az ekvádori perui határvidéken élő Suár fejvadász törzs tagjai levitték egy barlangrendszer mélyébe, amit Tájó madarak után Tájosznak hívott az ottani népcsoport, és ott a hegygyomrában, ilyen labirintus rendszeren keresztül, ő által a mesterségesnek tartott termekben, egy előző vagy idegen civilizáció által fémlemezekre rovott írástudástárat talált. Mindenféle tárgyak, illetve technikai eszközök mellett. János állítása szerint ez az idegen civilizáció a föld alá menekült annak idején, és a föld alatti városait alagútrendszerekkel kötötte össze, és egyik ilyen bázisát, ilyen tudáslerakatát ennek az idegen civilizációnak megtalálta az ekvádori hegygyomrába. Volt olyan naivan idealista, hogy ő ezt bejelentette, és azt hitte, hogy a világ megérett ennek a tudásnak a befogadására, és bejelentette hivatalosan az ekvádori államelnöknél ezt a leletegyüttest, és arra kért mindenképpen támogatást, hogy egy nemzetközi bölcsekből álló tanács vezetésével történjen meg a leletek értelmezése. A Suár törzs mindenképpen feltételként szabta, hogy a leletek mozdíthatatlanok a helyről, mert a szent hely és az őrzésüket egy régi civilizáció úgy tette csak lehetővé, vagy az volt a feltétel, hogy onnan az nem mozdul ki, és csak és kizárólag maga a tudás, nem a lemezek fizikailag, akkor jöhet a felszínre, amikor az emberiség olyan szinten lesz, olyan vezetők lesznek, amikor a tudásukat, képességüket nem az elnyomásra, vagyis mond, hanem a felemelkedésre használja. Tehát 1965-69-ben is rossz volt a helyzet, de szerintem most még rosszabb. Tehát pihenjenek még azok a lemezecskék ott lent. Lényeg az, hogy ezt bejelentette közjegyzőnél, az ekvádori államelnöknek bejelentette, dr. Geraldo Peña Mateus segítségével, és az ekvádori államelnök kíváncsi volt ezekre a leletekre. A feltáró expedíciót 2 lépésben gondolták megvalósítani. Az első lépésben magát a barlang fizikai rendszerét tárták volna fel, második lépésben pedig magát a leletegyüttest mutatta volna meg az ekvádori államelnöknek, Móricz János. Az első expedíciós rész az lefolyta, a másodikra már nem került sor, és Móriczot mindenféle csalónak, hazugnak nevezte el. 72-ben Erich von Däniken, svájci illetésű író megkereste dr. Geraldo Peña Mateust, illetve találkozott utána Móricz Jánossal, és hamisan azt állította a könyveiben, hogy ő meglátta magát a fémkönyvtárat. Móricz levitte őt, bemutatta a leleteket, de ez nem volt igaz. Ennek a könyvnek a hírére pedig egy Neil Armstrong vezette expedíció Stanley Hall irányításával, a British Museum háttér támogatásával egy 100 tagú expedíció látogatta meg 1976-ban a barlangot, ők nyilvánvalóan lopni mentek. A hivatalos álláspont szerint nem találtak semmit, nem hivatalosan pedig 3 ládányi leletet loptak ki a barlangból. Ugyanis személyesen még 2 ember él, aki személyesen látta, hogy mit vittek ki a barlangból, és azokkal interjú is készült.
Tehát valójában a brit expedíció, ugyebár a brit tudósok véleménye szerint nem volt a barlangban semmi leletegyüttes egy részkori oltáron kívül, a fémkönyvtárak nyoma sincs, tehát az egészet jegelték a témát. És Móricz János valójában azért nem hozta felszínre ezt a tudást, mert valójában nem akarták a feltételeit biztosítani, se az ekvádori kormány, se a brit kutatók, illetve most is az lenne a helyzet, hogy szerintem szétlopnák a leleteket, tehát jobb, hogyha ott lent pihen. Ugye fölröppent egy ilyen hír, hogy ugye itt aranyozott dolgokról van szó, igen, tehát úgymond fizikális értéke is lehet a dolognak, és ugye az aranykort említetted, hogy azért az arany, az valahol egy ilyen nagyon-nagyon központi helyen egy nagyon értékes dolognak számít az emberek életében. Ugye Móricz is, hogyha ez így van, akkor ugye az arany vitte erre a területre először, csak valószínűleg az aranynál is egy jóval értékesebb dologra bukkant. De vajon meglépte ott az akkori ember, akik elmentek oda az expedícióba, hogy felfedezzék azt, hogy nem ez a fizikális rész itt a valódi érték, hanem az az információ, amit az tartalmaz. Meg lehet-e valamit tudni valaha abból, hogy milyen üzenetek voltak hátrahagyva, mi volt feljegyezve? Konkrétan tudjuk, hogy mi van a fémlemezekre írva. És van egy ekvádori kollégám, a Tájos filmben nyilatkozik is arról, hogy őt valójában levitték egy föld alatti városba az ott lakók, és ő lesz annak a civilizációnak a szócsöve az emberiség felé. És Rafael Calderonnal készítettem egy 3,5 órás interjút Quitóban, 2 diktafon is ment, és ő szépen elmesélte, hogy mi van ezekre a lemezekre írva, és hogy igenis János is volt ott lent, és ő is tudta ezeket az információkat. Tehát konkrét tudásunk van arról, hogy milyen jellegű információk vannak a Föld őstörténelméről kapcsolatban. Stanley Hall fogalmazott úgy, hogy annyira ősik ezek az információk, ám bár Stanley Hall nem volt a fémkönyvtárban, de teljesen megbízott Móricz Jánosba, és személyes elbeszélés alapján Móricztól úgy tudja, és úgy közölte az emberiséggel, egy könyve előszavában volt ez olvasható, hogy ha felszínre kerül a fémkönyvtár üzenete, nem lesz szükség többé háborúkra. Na most gondoljuk meg, hogy állítólag ekkora a tétje, akkor milyen erők próbálják megakadályozni azt, hogy ez az üzenet felszínre kerüljön. Mi lehet a te valódi küldetésed itt? Fogalmam sincs. Ebben az ügyben? Ez amikor éjszaka megyek egy autóval és bekapcsolom a reflektort. Látok egy 30-40-50 métert, nekem az pont elég. Akkor megint előrébb megyek egy kicsit, meglátom a következő kanyat, a következő feladatomat. Valójában nem nevezném küldetésnek, ez valami vonzás. Tehát vonz, mint a szerencsétlen mólylepkét a reflektor, de lehet, hogy megégetem magam a végén, nem tudom. Nem kell tudnom, hogy miért csinálom. Hogyha megvan ez az állandó vonzás, dolgom van vele, és amíg dolgom van vele, amíg meg nem halok, vagy nálam jobbat nem találnak, addig csinálom a dolgomat, teszem a dolgomat. Nézzük meg egy kicsit azt, hogy oda megy egy magyar ember, Móricz János személyében, Ekvádorba, és talál egy ilyen barlangot. Nem tudom, miféle népek élnek ott, miféle törzsek azon a helyen, de hogy engedhették ezt? Hogyan tudott Móricz János ott tevékenykedni? Mit tudsz erről? Móricz nem talált a barlangot, megmutatták neki a suárok, és ezek a suárok nem valami barátságosak, hiszen a zanza szót használjuk, ugyebár ismerjük, hogy mi az a zanzásítás. Ők csinálták ezeket a nagyon cuki kis zsugorított emberfejeket, és nem is olyan régen még folyt ez a tudásuk. Tehát még alkalmazták. Mert hogy fizikálisan összezsugorították. Igen, ők fejvadászok voltak, lenyúzták a bőlt, száraz homokba szárítottak, ezek a zanzák, zsugorított emberfejek onnan származnak. De azért más csodák is vannak ott a környéken, szép pillangók, meg orhideák, stb. Szóval a természet ezernyi csodája. 2 történet van erről, hogy Móricz János barátságos volt, aranybánya területeket nézett régi jezsuita térképek, illetve feljegyzések alapján, erre Varga László Jenő segítségében volt későbbiekben, és akkor megismerkedett ezzel a törzsel, és akkor beszélgetések során észrevette, hogy sok magyarul is értelmezhető szót használnak, és én is számtalan ilyen szót használtam, vagyis véltem felfedezni a beszélgetés során szavaik között, és így beszélt egy táboltűzni az arvisúrákról, hogy a régi magyar kultúrában a szibériai sámánok aranyozott vagy aranylemezekre vésték a tudást, és az föld alá barlangba elrejtették. Aztán, János, akkor te a rokonunk vagyunk, és nekünk is az a feladatunk, hogy az őrzői legyünk egy ilyen könyvtárnak itt van ebben a barlangban. Nem akarod megnézni?
ez a jól hangzik történet. A másik történet egy kicsit besároz a Móricz Jánost azzal kapcsolatban, hogy legendákból hall egy ilyen aranytartalmú barlangból, és állítólag ki akart rabolni. Elkapták a suárok, előkészítették a kivégzését, és amikor a fejét lehajtotta a tönkére, hogy levágják a fejét, ott ez olyan visszatérő szokás, akkor elkezdett magyarul imádkozni. És meghalott a suár tősfőnök, ott a ceremónia mester, vagy nem tudom, hogy hívjuk, és akkor azt mondta, hogy hoppá, kivégzés, állj, ez az ember a mi isteneink nyelvén szólal meg. Tehát valami közünk van hozzá. És ez az isteni nyelv, amit Sillipánó nyelvként azonosított Manuel Palacios kiváló kutatótársunk, aki az első körmendi konferencián úgy nyilatkozott, hogy ahhoz, hogy az eredeti, ősi, dél-amerikai, indián nyelvek, benszülött nyelvek fonetikáját megértse, elengedhetetlen, hogy megtanuljon magyarul. Tehát ezt már mindenki tudja, főleg Kalifornia nyelvészek munkásságának köszönhetően, hogy a nagy vándorlás során ősi gyökerekkel magyar eredetű szótövű szavak kerültek be. Ezt már mindenhol máshol így tanítják, csak Magyarországon nem. A lényeg az a Sillipánó, vagyis az isteni eredetű nyelv globálisan szélesebb körben el volt terjedve, és nem úgy mondom, hogy ez a magyar volt, van egy kis csavaró dolog ebben dologban. Úgy fogalmazunk, hogy ebből az ősi, valamilyen úton, módon, valami csoda folytán globálisan szélesebb körben elterjedt ősi nyelvből a mai magyar tartott meg a legtöbbet. Értjük az árnyalati különbséget. Tehát nem mi magyarok lovagoltuk végig az egész világot, hanem ebből a nyelvből mi tartottunk meg a legtöbbet szógyökökben, meg a teremtő szerkezetében. El tudod ezt képzelni, Zoltán, hiszen azért te biztos, hogy lázasan kutatod ezt az egész területet, ugye ez egy ősi tudás, azt feltételezzük, hogy egy magasabb civilizáció, vagy egy nálunk fejlettebb civilizáció, akár, ne adj Isten, földön kívüli civilizációk hátrahagytak információkat. Láttunk mostanában ilyen filmeket, hogy egy időkapszulában a jövő emberének elhelyeznek nagyon fontos információkat, amit ha ki tudnak kódolni, akkor az segíteni fogja őket a tovább lépésben. De ugye egy ilyen ősiség kutatással el tudunk-e egy olyan kódhoz jutni adott esetben, ami egy olyan tisztaságú valami, ami igazából minden korban segítség, ami mindennek az alapját képezi. És amíg erre nem találunk rá, addig igen, mindig szenvedni fogunk, és háborúk lesznek, és gyötrelem lesz. Úgy tartom ezt problémának, ezt a fajta megközelítést, hogy valami külső dologra van szükségünk, hogy rátaláljunk a létezésünk igazi céljára. Tehát ez olyan, mint egy tojást, hogyha kívülről törik meg, az mindig halált jelent. Ezt a tojást nekünk belülről kellene megtörni. Tehát nem valami külső dologhoz nyúljunk, hogyha nem olyan az emberi pszichénk, hogy a túlélésünkre, a szebb jövő építésére koncentráljunk, hanem egymás anyázására, letiprására, akkor semmilyen jellegű külső írás nem fog minket megváltani. Hát ott van a Biblia, mennyi szép dolog le van benne írva. Foglalkoznak vele, a Bibliát felemelve milliókat írtottunk ki már a Földön, mi keresztények, és a szeretet vallásának hívjuk magunkat. Ott vannak a dél-amerikai példák, vagy mondanám az aranyokat. Tehát az aranykészletet, amit azték és a maja, meg az Inka birodalomban beolvasztottak és hoztak haza Európában. Fogalmazunk úgy, hogy ha létezik kozmikus testvériség, kozmikus csoport. Ez úgy fejezném ki a mai földi emberiséget, hogy van egy gyönyörű, szép, zárt üvegházunk, bromélják, orchideák, mindenféle földi jó, fantasztikus gyümölcsök, ez maga az univerzum. És van benne egy kis terrárium, néhány száraz ággal és sáskákkal. És jelenleg mi sáskák vagyunk ez az emberiség, tehát feléjük a természeti erőforrásainkat, pusztítjuk egymást és gyilkoljuk egymást. Tiszteltek, kérdem, te kinyitnád ezt a kis terráriumot, és szabadon elengednéd a sáskákat ebbe a... Már kim vannak. Tehát... Most fogjuk megenni őket. Jó, nem arról van szó. Tehát nem, most ez képletesen mondom, igen. De nem csak képletes már. De a földi emberiség ez a sáskahad. Tehát amíg nem tudunk meg viselkedni, és megbecsülni azt, amink van, ezt a szent földet. Hány milliárdot küldünk Mars meg Hold kutatásra? Ennek a töredékéből rendbe tudnánk tenni a földet. Azért nem működik, mert a káosz fenntartása a globális csürhe egyik fő célja. Hiszen a káosz fenntartásával, rendetlenséggel,
mindig káoszt tud teremteni, és ez még egymással tud minket uszítani. Hogy te veszel elektromos autót, te azt mondod, hogy a lítium környezet szennyezése nem indokolja az elektromos autók gyártását. Tehát keresnek mindig olyan kis pontokat, ahol egymásnak tudnak minket ereszteni. És mi egymással vagyunk elfoglalva. Nézd meg egy értelmes hozzászólás vagy poszt alatt a posztokat a Facebookon. Egyszerűen gyalázat. 2 perc és egymás torkának mennek apróságért az emberek, mert nem látják a közös célt. Tehát a közös cél az, hogy ezt a sáskadot, a globális csürhét helyére tenni, mert hogyha valaki, bocsánat a kifejezésért, szarházi bűnöző, azokat kezeljük szarházi bűnözőkként. Tehát tegyük őket helyre, és nevelje ki ez a spirituális társadalom a saját vezetőit, és adjuk az ő kezükbe az irányítást. Ha már olyan gyávek vagyunk, hogy a saját kezünkben már nem merjük venni az életünk irányítását. Van egy csodálatos dolog, amire te rátaláltál. Jártál, ugye, te is itt a barlangban. Igen. Milyen volt ott lenni egyébként? Van-e ennek valami olyan energetikai, misztikus tartalma, ami ott neked megerősítést adott, aminek a kapcsán érzed, hogy azért ez a küldetés támogatva van? Tehát érzed-e ezt, hogy ez tudod-e éltetni? Nem tudom, mennyien éltetik most ezt az egész témát egyáltalán, vagy csak te vagy, aki meg ezt életben tartja Móricz Jánost követően? Éltetik sokan, főleg azok éltetik sokan, akiknek közük nincs úgy a témához, csak bizonyos dolgokat belemagyaráznak. Tehát amikor leereszkedtem a Taios barlang 76 méteres függőleges szakadékán egy kötéllel, akkor ki kellett üznöm a fejemből azokat az előítéleteket, hogy mi az, amit itt szeretnék látni, vagy amiről előre tudok, hogy itt bele kell magyaráznom dolgokat. Tehát a gyermeki tisztasággal kellett tekinteni dolgokat, hogy ez a sok tanult, olvasott vagy belemagyarázott dolog ne zavarja be az észlelésemet, a jelenlétemet. Tehát valójában, hogyha valaki, bocsánat a csúnya szóval, ilyen prekoncepciókkal megy egy ilyenre, és bele akar magyarázni dolgokat, akkor hamar meglátja ezeket a dolgokat. De az már félrevisz. Elmondok egy nagyon érdekes történetet, aki látta a Thais filmet, illetve néhány fotót a barlangról, vannak azok nagyon aranyos kis lepkék, amik úgy néznek ki, mint egy tündérke. Röpködnek, van szárnyuk, meg a lábuk, tök úgy néz ki, mint egy szárnyakkal lévő kisember. Olyan mázista voltam, egy így a tenyerembe szállt. És láttam, hogy ez nem tündérke, hanem egy mólylepke. Beszéltem a film a Luddi házban az élményeimről, és beszéltem a láttak ott föld alatti városról, meg élő óriásokról, riportot és hiteles dokumentumokat, hiszen egy közel 40 centis lábnyomot is fényképeztünk, és ez mind-mind be lett mutatva a filmbe, és akkor mondtam, hogy ilyen csodákkal találkozhat az ember, de valójában az a kis tündérke az mólylepke volt. De mondtam, hogy ahhoz, hogy ezt önöknek vagy nektek bebizonyítsam, haza kellett volna hoznom, tehát meg kellett, hogy jöjjön. De én mindig tisztelek az életnek minden formáját, az életnek nem voltam hajlandó. Egyrészt maradjon meg mindenkinek, hogyha valaki ezt tündérkének akarja hinni, de vannak a megtapasztalató a világban, a természetben is olyan dolgok, amit csodaként kell tekinteni. Oda jött hozzám egy hölgy, azt mondta, jó, ezek a élőóriások, meg a stb. Földalatti városok, de az akkor is tündérke volt. Jó, hogyha ő tündérkének akarja hinni, higgye azt. Tehát én senkinek a hitét, vallását, meggyőződését nem akarom megváltoztatni. De a való világ megtapasztalása és a természetben annyi csoda vesz minket körül, hogyha valaki egy mólylepkében nem veszi észre a csodát, és a teremtés gyönyörűségét és magát a teremtőt, akkor az tök mindegy, hogy tündérkének vagy mólylepkének látja, az nem érti meg a lényeget. Maradjon neki tündérke. Említetted ezt nagyon szigorúan, hogy ne kívülről keressünk megoldásokat. Viszont nézzük meg a mostani embert, aki akár egy Biblián, akár egy más szentiraton nő fel, kondicionálódik, és ezek az iratok, ezek lehet, hogy rosszul vannak kódolva, rosszul vannak fordítva. Tehát van egy emberünk, aki rá van programozva, adott esetben egy hamis, egy lehet, hogy nem is szánt szándékosan, egyszerűen csak tudatlanságból félre van mondjuk fordítva valami. És a mostani ember az ugye így él, ahogy te mondtad, másodlagos forrásokból. Megtanulunk dolgokat, ezt mindannyian betartjuk, betartatjuk kőkeményen egymással, és lehet, hogy itt már ugye el van csúszva az egész civilizáció. És amit például ott a Taiosban lehet találni, az lehet, hogy pont azt mondja, hogy ez az egész, ez nem így van, ezt újra kell hangolni, ezt újra, mint egy zongorát, ugye egy idő után megfogod,
sokat használtad, nem szól már szépen, újra hangolod lehetőleg az eredeti tiszta hangok alapján, és ugye akár itt a Tajoszban is, és egyébként a világon azért akár a piramisokon keresztül is, lehet, hogy ezek egy olyan területek, ahol igenis mindig rátalálhatsz erre a tisztaságra, amivel nekünk időnként, lehet, hogy most egy pár ezer év alatt, újra kell tisztítani és hangolni a dolgokat. És lehet, hogy azokat a félrefordított, rossz fordítókulcs alapján használt dolgokat el kell egy kicsit felejtenünk, hiszen látjuk, hogy hova vezetett. Tehát most az a bizonyíték, hogy valami nem stimmel, az itt van most. Mert most már azért mindenki látja, hogy nem jó az irány. De még mindig itt vagyunk, ezt felfedeztük. Már csak szükségünk lenne arra az információra, akár bennünk lévő információra, aminek a révén ezt az egészet most újra tudjuk hangolni. Hogy látod te most ennek? Van-e szerinted erre lehetőség? Vagy látod-e azt, hogy igen, ez lenne most a feladata mindenkinek? Megmondom őszintén, ez nem éltek. Tehát ez egy, a saját lelkiségét jobban megélő embernek kell feltenni ezt a kérdést. Én még nem járok ezen az úton. De ezen a szinten, ha fogalmazhatok így nagyképűen, azt látom, hogy amíg a különbségeket keresi az ember a másik embertársa között, vagy vallások között, és nem az azonosságokat, nem a gyökeret, akkor egy 28. vagy 29. irat sem fogja megerősíteni abban, hogy mi a helyes és mi a helytelen. Rafael Calderón személyes elmesélése alapján a Tajosz fémkönyvtár lemezeibe a következő üzenet van kódolva. A földi civilizációt külső erők, külső technikai civilizációk segítették fejlődni genetikailag valójában, és ez egy kísérlet része, és ez a kísérlet a Föld bolygóval együtt még 7 másik planétán folyik, tehát összesen 8 bolygón. És valamilyen háború tapasztalati alapján folyik ez a kísérlet, ugyanis a teremtett emberiség, és ez a Bibliában is valahogy így le van írva, valamilyen úton, módon jobb képességekkel rendelkezik, mint az angyalok, úgymond az angyalok, akik úgymond segítették az utunkat, a fejlődésünket. Tehát valahol a Bibliában is el vannak rejtve ezek a kis utalások, például az óriásokról is, csak még mindig élnek a Földön, tehát a víz az önnel nem pusztult ki az összes. És valójában ez a fajta információ sokkolná egyrészt az emberiséget, hiszen minden kultúra alapja egy és ugyanaz, és akkor az önmaguk hatalmasságát és túlélését bebiztosítani kívánó politikai, illetve vallási vezetők tűzzel-vassal írtanák ezen hírek továbbvivőit. És azért bízom benne, hogy akkor is kötnek rám életbiztosítást, de nem valami. Mi volt a felfedezéseidnek a fogadtatása? Már túl vagyok azon, hogy hülyének néznek. Tehát valójában az engem nem kell, hogy érdekelje, hogy mi a fogadtatása. Tehát az, hogy a csak magyarországi tapasztalatokat mondok, ez a Tajosz téma és Móricz Jánost, az embereknek körülbelül 3-4%-a hallott róla valamit. Ezeknek a javarésze, mondjuk a 3-4%-nak a javarésze a persze, a magyarul beszélő indián tőzek, Erik von Däniken fémkönyvtára mese az egész, lesöpri az asztalról. Néhányan utána jártak személyesen a dolognak, tehát nem én vagyok az első, aki a barlangba járt. Az a vonal, amin én elindultam, Golanyági indított el, köztudott, ő már volt néhányszor ebben a stúdióban, szerencsés módon, akár Istenes Győző barátommal is. Tehát valójában az ő személyes kapcsolataikra alapozva indult el az a kutatóút, illetve már dokumentumfilm is készült, tehát a magyar konferencia hírére, illetve a Tajosz könyv magyar kiadásának a hírére Ecuador volt államelnöke Rafael Correa indította el a Tajosz barlangrendszer újravizsgálatát. Tehát Ági se gondolta volna, hogy az ő kezdeményezése mekkora hullámokat fog vetni a későbbiekben. Most már van dokumentumfilm, és a dokumentumfilm hírére a National Geographic is csinál egy saját filmet a Tajoszról, Will Smith közreműködésével. Tehát visszatérve a szó, hogy a fogadtatás az embereknek nagyon-nagyon kis része tud a gondolkodásába, vagy befogadni olyan információkat, amit teljesen szűrés nélkül átforgat magába, megrágja, és akkor hoz egy véleményt.
És a véleményét sem mindig meri mindenki vállalni, ugyanis négy szem közti beszélgetésen rengeteg sok támogatón van. De hogyha van nyilvánosan a családja, a főnöke, vagy a rabbia előtt kell vállalni esetleg a véleményt, akkor már szűrőken megy keresztül, mert hogy fog engem a közösségem elfogadni, hogyha valamit igaznak vagy hamisnak tartok. És akkor mindjárt az emberben egy ilyen félelmi reflex hogy kialakul, hogy nem támogatja az ügyet, nem reagál rá hivatalosan. Rengeteg olyan támogatón van, aki megkért, hogy maradjon névtelenségben például, mert nem akarja, hogy a neve felkerüljön rá, mert később ilyen hátrány érheti. Tehát még mindig a félelmek irányítják. Köszönöm szépen a támogatásukat, ez így oké, halad az ügy előre, de még mindig itt van, hogy az emberi reflexek között a félelem irányítja az embereket. Nagyon kevés az, aki ezerből talán egy vagy kettő, aki meg is keres személyesen, és akkor elbeszélgetés ért is, helyén kezeli a témát. Na most, hogy helyén kezeli, az én véleményem szerint helyén kezeli, szóval érti nagyjából a lényeget, ami legalábbis szerintem a lényeg, hogy nem az aranylemezek, hanem az a, nem az aranylemezek aranytartalma fontos, hanem az információ, ami segíthet az emberiségnek. De végül is egy-két pohár kávé után arra jutunk, hogy az emberek még hülyék ehhez, tehát maga az emberiség, ahogy lereagálja a változásokat, illetve a híreket. Téged idézlek azzal kapcsolatban, hogy, és teljesen egyetértek veled, hogy az emberek nem kaphatnak meg ugye ideje korán akkora tudást, olyan technológiákat, amit nem tudnak használni, szellemileg még nem érettek ugye annak a helyes használatára, nem tudnak még felelősségteljesen bánni vele. Ezt most is megnézhetjük, hiszen már most is használunk és alkalmazunk olyan technológiákat, amiket fegyverként használunk adott esetben. Lehet, hogy gyógyításra kellene használni, vagy adott esetben a környezetnek a megfelelően tisztántartására, stb., de nem ezt tesszük. Na most ugye túl sokáig nyilván nem lehet várni sem, vagy a végtelenségig, hogy legyenek olyan szellemileg érett emberek, akik képesek már erre, de ettől függetlenül ugye te is már kapcsolatba kerültél, Golany Ágnes kapcsolatba került ezzel a témával. Mi az, amit lehet értetek tenni, hogy érzed? Tehát hogyan lehet ezt még tovább vinni? Az ekvádoriak segítenek-e ebben, hogy még ott további kutatások legyenek-e? Ekvádorral kezdem. Imádom azt az országot, az ott lévő embereket, és nem csak az ott élő magyarokat. Ugyebár kiemelném Bújter Erikát, aki mindig szívesen fogad a házába, illetve Zsámboki Tibort, aki Móricz János szerepét játszott a Tajos filmben. Tehát az ekvádori magyar közösség úgymond szorványos, nem annyira összetartó, mint mondjuk 20-25 évvel ezelőtt, de ott van és helyén van a szívük. Ekvádorban értik a témát, tudnak a témáról, népszerű a téma, a Tajos filmet plázákban vetítették, például a dokumentumfilm ellenére plázákban vetítették elég komoly nézettséggel, és hagyd mondjak erre egy példát, tavaly nyáron Ecuadorból Budapestre érkezett egy suár gyógyító valami konferenciára. És Flores Andrea felhívott engem, hogy a Kempinski Hotelből ott felhívták, hogy itt van egy suár ember Ecuadorból, és keresi a Móricz János Múzeumot. Azt is megmondom miért, mert hihetetlen számára, hogy egy ilyen hatalmas tudású ember és ilyen tekintélyes ember, mint Móricz János, nem igaz, hogy nincs Magyarországon múzeuma. Tehát ő igenis keresi a Móricz János Múzeumot, mert kíváncsi Jánosra, hogy mi, hogy kezelik az itteni hagyatékát. El kell mondanom neki, hogy nincs Móricz János Múzeum. Mi az, hogy nincs? Tehát itt nem foglalkoznak vele, mondom, sajnos rajtunk kívül nem foglalkoznak vele. Hogy hogyan segíthetik az utunkat, ez már abszolút nem pénzkérdés. Tehát nem. Ne küldjenek pénzt. Olyan nyomor és szegénység van ebbe az országba, költsék a nyomorgókra. Amit segíthetnek. Van nekem mondjuk 7400 vagy 7500 tagom a Tajos Barlang Kutatása című Facebook, vagy nevű Facebook csoportba. Egy-egy szenzációsnak, általam szenzációsnak tartott hírt, bejegyzést, összefüggést alig páran osztanak meg. Csokolom. Tehát, hogyha valaki tagja egy ilyen csoportnak, és azt a fáradtságot se veszi, hogy megoszta az információkat, hogy saját környezetét tájékoztassa róla, akkor én nem várok segítséget az emberektől. Hogyha valaki nincs olyan szinten, hogy ezt megértse, hogy ezzel az eggyel tudja a legjobban segíteni az információ terjesztésével az ügyet, akkor megette a fene. Én könyörögni nem fogok. Tehát mondok egy példát, Geri Tibor, ismerjük, mindnyájan szeretjük, kiváló alkotmányjogászi meglátásai vannak, 30 éve mondja magáét, már 30 éve is igaza volt. Most is igaza van.
és láttam nemrég egy videóját, szinte sírva könyörgött, hogy higgyenek már neki. Nem ülünk fordítva a lovon? Tehát megvan az információ, az út, a megoldás, stb. És könyörög az ember, hogy higgyék már el. Tisztelem, becsülöm Geri Tibor, de nem szeretnék az ő hibájába esni. Nem fogok. Én nem fogok senkinek könyörögni, hogy figyelj, olvassál, terjesz, stb. Mert szerintem ez kiutat mutat a világból. Ma Magyarország egy gödör alján van. És mondok egy hasonlatot. Ezt mindenki fogja érteni. Kicsit durva, de mindenki fogja érteni. Tehát nem azért mondom ezt, hogy bárkit megsértsek, hanem hogy mindenki értse. Tehát ezt tegyük tisztába. Gödör alján tapossuk a trutyit, és süllyedünk bele ebbe az iszabba. Sőt, elkezd emelkedni. Van néhány tanító, néhány mester, aki igenis megoldást mutat. Sok már nincs közöttünk, például Géci barátunk. Aki megmondta, gyerekek, munka van. Csak munkával tudtok kijönni a gödörbe. Itt a példám, megmutatom, hogy kell létrát álcsolni, kell hozzá anyag, munka, létrán ki tudunk mászni a gödörből. De munka van, felelősség, kockázat, és közösen kell cselekednünk. Tudod, kik keresnek ma jó Magyarországon? A szívószálárusok. Nem baj, hogy dagad az iszap, van szívószál. Még emelkedhet. Akik a látszott megoldásokat adják az embereknek. És ebben látom az egyéni fejlődés csapdáját, hogy Kárpát-medencében egy négyzetkilométerre eső táltosok, megmondó emberek, fénymunkások száma a legmagasabb az univerzumban. Ezt aláírhatjuk. De azon kívül, hogy az önmaga képzésével van elfoglalva, nem tesz sok mindent. Nagyon kevesen tesznek a közösségért. Tehát és az a szomorú, hogy nálam sokkal jobb képességű és sokkal jobb anyagi forrásokkal rendelkező ember nem tesz semmit. És ez a szomorú. Én meg a magam kis szerencsétlen módján csinálom a dolgomat úgy, ahogy csinálom a legjobb tudásom, illetve a tehetségem alapján. De itt a tehetséget ne értsük úgy, hogy ez valami hű, de nagy dolog. Tehát amikor sokkal jobb képességű emberek nem tesznek semmit, sokkal több lehetőséggel, sokkal több változást hozhatnának a világba, és ez engem elszomorít. Tehát nem engem kell segíteni, hanem észrevenni azt a lehetőséget, azt az utat, hogy van mód változtatásra. Valójában egy tatai öreg mesterem mondott erre egy példát, hogy az egész országot szétverték. Ezt mondhatjuk, nem tudom, hogy rendszerváltozás vagy még előtte, tehát mozaik darabjaiban van ez a Magyarország. És nagyon kevesen vesznek fel egy mozaik darabot, és tartják csillogva, stb. Rendben tartja a saját kis mozaik darabját, hogyha lesz valaha igény, hogy megint összerakjuk ezt az országot, apró kis mozaikokból, akkor a te vagy a te mozaikod rendben legyen. Mert csak így lehet jövőt építeni, hogy mindenki felveszi a saját mozaikját, és azt mondja, ezért én vagyok a felelős, és nem mutogatok más, hogy ez a te dolgod lett volna. Addig nem mondok ilyet, amíg nem tudok olyat felmutatni, hogy ez az én mozaikom, nézd, így néz ki. Csináljátok utánam, és akkor lesz közös jövő. Ezt hiányolom ebbe az országban. Hol vagytok elérhetők, Zoltán? Tehát, hogyha most valaki mondta, hogy ezt a Facebook csoportot... Igen, a Tájosz Barlang kutatása. Ott üzenetet tudnak hagyni, olvasgatni információt. Illetve most lesz egy előadás sorozat, egy konferencia Körmenden május 20-án. Igen, egy szombati napot lesz a Móricz 100. Ott mondok egy-két olyan dolgot, hogy mindenki eldobja az agyát. Például azt a három erőt is említeni fogom, hogy kik játszottak szerepet Móricz János halálában. Tehát három motivációs tényező is volt, ami segíthette Móricz János hirtelen halálát a Guayaquili szállodában. Illetve lesz ott egy óriás csontvázas előadás, illetve Golenyi Ágnes készül egy szerintem eléggé ütős és provokatív záróbeszéddel, hogy mit is kezdjünk Móricz Jánossal, és szerintem ő az, aki ezt nagyon jól el tudja mondani, hogy elnézést a kifejezésért, hogy még nagyon-nagyon nem érett meg az a tudás arra, hogy felszínre kerüljön. De nem szeretnék takarózni és mentegetőzni, hogy azért nem sikerült főhozni eddig a fémkönyvtár üzenetét, mert az emberiség éretlen rá. Nem, a suárok arra várnak, hogy legyen egy olyan ember, mint Móricz János, és a civilizációs környezet, tehát a társadalmunk megérjen arra, hogy meg is értsük, hogy mi van addig. Tehát, hogy mi van a lemezekre írva, addig semmi esély nincs erre. Szóval lehet engem ütni, gyalázni, rugdosni, hogy jaj, az Oli még nem hozta fel, ezért nem tudunk. Valójában
nem tudom. Szóval ebből tanástalan vagyok, és nagyon-nagyon nem is vagyok kíváncsi, hogy hol van a fémkönyvtár, mert én egy kicsit önfejű ember vagyok, és akkor szerintem a végzetem felé rohannék, hogy nagyon hirtelen le akarom fényképezni a lemezeket, és akkor elmondani az embereknek nagy lelkes, hogy miről volt szó, semmi nem fog történni. Tehát az olyan, amikor történt a körmendi konferencia, itt volt Móricz János ügyvédje személyesen, beszélt a magyar emberekhez, hogy mit kéne ezzel csinálni, nem történt semmi. Elmentem államtitkári szintre erről beszélgetni. Nem mondok neveket, hagyd ne mondjak neveket. Nagyon lelkes volt személyesen. Előkészített egy támogatói szerződés a könyv újra nyomtatását, majd kapta a piros telefont. Megint nem történt semmi. Ekvádori nagykövetsége Manuelle volt, egy közös előadásunk. Nagykövetasszony támogatta a dolgokat, stb. Utána nem történt. Két nappal később kaptunk egy levelet, hogy azt sem említsük, hogy ott voltunk. Az ekvádori fél az valamennyire felnőttebben kezeli a dolgokat. Például Mária Carmen González volt ekvádori nagykövet, aki Budapesten volt. Valójában, amikor Manuel Palacios 2017-ben jött az előadására, az ekvádori nagykövetasszony mondta a nyitóbeszédet a TIT stúdióban Budapesten. Tehát ő él-halt ezért a kutatási témáért, és a Thaïs barlanggal kapcsolatban, amikor átvette a budapesti, tehát a magyarországi nagyköveti titulust itt Budapesten, akkor a tetemre hívta a Magyar Tudományos Akadémiát. A következő történt, megkereste őket, hogy én vagyok az új ekvádori nagykövet, bizonyára hallottak erről a Móricz Jánosról, és az ELTE Gólyavárában szeretett volna szervezni egy ilyen fórumot, ahol a Tudományos Akadémia elmondja nézőpontját, illetve az ekvádori kutatási eredményekről beszélgetünk. És a Magyar Tudományos Akadémia érintett embere nem azt nyilatkozta, hogy ó, hát persze lemosunk titeket a színről, hanem a következő válasz, nem vállaljuk, ugyanis nincs elegendő tudásunk a témában, nincs elegendő információ. Tehát itt van a csavar, és ezzel el is árulták magukat, hogy valójában az akadémia úgy pocskondiázza meg a tudományos elit ezt a témát, hogy valójában halvány lila gőzük nincs, hogy Móricz mit talált, milyen bizonyítékai vannak, illetve Móricz halála óta a kis csapat, aminek a kutatási eredményeit közlöm, milyen eredményeket tett le az asztalra, mert szerintem megijednének. Ugyanis sikerült Móricz János összes állítását igazolni. A fémkönyvtár igazolására ugyan fényképes bizonyíték nincs, de tanulságos, amikor 2014 augusztusában Rafael Correa elrendelt a Thaïs barlangrendszer újravizsgálatát, akkor eljutott ez a hír a suárokhoz, és a suárok azt mondták, hogy hát elnök úr, szeretettel várjuk Önt a fémkönyvtárban. Hát ezt nem akartam elhinni, hogy ilyen történhet. És akkor azt mondták a suárok, igen ám, de van egy feltétel. Tehát kiment az ekvádori államelnök golyálló mellényben testőrökkel a dzsungel megbeszélt részére, találkár, és ott a suárok azt mondják, hogy akkor mellény lemegy, mert tizenvalány kilométert még sétálunk, testőrök itt maradnak, és a fémkönyvtár előtt vizsgálni fog az államelnök úr. Tehát, hogyha bizony a vizsgákon nem megy át, akkor lefejezzük. Tehát ott azért megvannak ezek a sajátságos kis törvények, és kihinné, de nem vállalt ezt az elnök úr, így elmaradt a bemutatója a barlangnak, vagyis a fémkönyvtárnak. Tehát egy ilyen történet azért már egy kicsit érdekesen hangzik. Tudni kell a Suár önkormányzatiságról, hogy azért a kommandósok nem lőtték azért halálra a suárokat, mert ott a Suár önkormányzati területek a Suár törvények a mérvadóak. Tehát ott azt mondják, amit ők akarnak. Tehát elég érdekesen alakult ez a történet. Tehát 14-ben felajánlották a suárok az akkori ekvádori államelnöknek, hogy megmutatják a fémkönyvtárat. Tehát miért kamuznának? Tehát ez van, létezik, arra várnak, hogy nyilvánosságra hozzák. Mekkora teher egy ilyen tudás nekik őrizni? Mert ez olyan, mint egy hatalmas hátizsák, mert szívesen leraknák. Csak még nem lehet. Annyira érdekes ez, amiket mondasz, hogy mindig az látszik, akár az energiafejlesztés, ugyanúgy a tudomány területén, hogyha valaki egy kész megoldással előáll, ami lehet az egész bolygónak a problémáit megoldaná, az mindig le van lőve, az mindig le van fejezve, az mindig gátolva van. Hogy mi lehet vajon ez az erő, ami állandóan szabotálja azt, hogy mi ki tudjunk ebből keveredni, hogy mi ezeket a ténylegesen valós és működő megoldásokat közhírré tegyük, vagy alkalmazzuk, hát ez az, ami még talán megfejtésre vár, illetve hát hallgatni kell rád, hogy mindenki tegye meg azt, amit ő megtehet magában, tehát ez itt kezdődik. A megfejtés megvan, mert pénzük annyi, mint a tenger, tehát nem pénzre van szükségük, hanem az irányításra.
tehát magát az irányítás, vagy az irányítás illúzióját nem engedik ki a kezükből. Így van. Tehát annyi pénzük vagy, hogy ők unokának sem kell az élete végig dolgozni, de nem elég, nem elég. És ez már tényleg nem a pénz, hanem az irányítás, a hatalomészség. Tehát van egyfajta ez a sátán irányítása, jogosan mondják azt, hogy a háttérhatalmi csűrhe vezetői már nem is emberek, hanem hüllő adja a rendelkező túlélésre programozott humán jellegű reptiliánok. Vannak ilyenek a Földön, a dél-amerikai régióban is, de szerencsére a Taiosz barlangot egy vegyes plejádi Siriusi UFO-bázis tartja lázban. Móricz János találkozott is ezekkel személyesen, megemlíteném Zeleri Hát könyvét Üzenet az Istenektől, vagy Móricz János legendáriumnak nyomában, aki Richardnak sikerült 30 év hallgatás után Nádorfi Lajost meginterjúolni, és Lajos elmesélte, hogy 81-ben, amikor a Chimborazo expedícióra mentek ki Ekvádorban, magyarok a 6000-es csúcsokon expedíció sorozaton belül, akkor meglátogatta őket Móricz János, és elhívta a kumbaradzai birtokra, és a kumbaradzai birtokon volt egy ufókat ábrázoló plakát a bárpult mögött, és rá volt írva, hogy visszatérünk. És kérdezte Lajos, hogy hát mit jelent a visszatérünk, van köze az földön kívüli csészaljaknak a Taiosz barlanghoz, és János azt mondta, és először Zeleri Hát könyvében jelent ez meg, szóval fontos a forrás megjelölés, ugyebár minden esetben, hogy igen, a Taiosz barlang mélyén találkoztam mesterséges szakaszokkal, és ott egy földön kívüli bázison magyarul beszélgettem a földön kívüliekkel. Tehát ez a riportot is készítettünk ezzel kapcsolatban Dombóvári Gábor kiváló moderálásával, még Bank Szabolcs Isten nyugosztalja stúdiójában, mai napig dobozban van ez a felvétel, 2x45 perc. Pedig nyilvánosságra lehetett volna hozni, de minek? De ez most nem a gonosz háttérhatalmi erők műve, hanem egyszerűen csak technikai dolog volt. Már túlhaladottak ezek az információk, ennél sokkal a jobb, illetve forradalmi információkkal is bírunk, de ezt majd a körmendi konferencián szeretném elmondani az érdeklődőknek. Zoltán, nagyon sok termékeny magot hűtettél most el. Lehet, hogy bizonyos dolgok azért nem tudnak végigmenni, mert nagyon süllyedtetjük azokat. Előre szaladunk adott esetben. Biztos, hogy mindennek megvan a maga ideje, amikor az tud működni rendesen, amikor a megfelelő érettség, a megfelelő felelősségtudat, amikor készen állnak rá az emberek, viszont ez nagyon fontos, amit te képviselsz ez ügyben, és hát Isten segítse ezt a küldetést, és ezt kívánom neked, kitartást kívánok, és hát a kedves nézőknek meg azt kívánom, hogy akiket ez mélyebben érdekel ez a téma, akkor a te munkásságodat, a te általad közölt információkat kövesse. Köszönöm szépen, de halkan jegyzem meg, nem csak én viszem a pálmát, hanem Golenyi Ágnes írónő, Ágnes, kollégám, igen, kutatótársam, és publikált régebben a Taiosz témát teljesen a vállára vette, ő vitte szinte egyedül, majd ezt a terhet lerakta. Szerinte szerencséjére, mert egy kicsit már sok volt neki, és már más jellegű dolgokat csinál. Tehát ő a szellemi síkon végzi ezt a munkát, tehát úgy mondom, ő a téma papnője, én meg vagyok a katonája, ha nevezhetjük úgy, tehát ez a kettő úgy szépen kiegészíti egymást. Tehát nem lehet csak egyik, vagy csak a másik oldalról vizsgálni a dolgokat. Tehát, hogyha valaki megnéz majd a konferencián, vagy később a Taiosz filmet is, ott is a nyilatkozók nagyon jó egyensúlyban vannak a szkeptikus, illetve a hívők, és a vitakultúrára nagyon jó volna ennek az ízét elkapni, sohasem a nyilatkozó a másik oldal elnyomása által szeretne érvényet szerezni az igazának, hanem tisztelve a másik véleményét, elmondva a saját véleményét, és valójában sem az egyik, sem a másik megközelítés, sem a fizikai, sem a spirituális megközelítés önmagában csak nem hozhat megoldást. Tehát itt egy olyan személyre van szükség a témában, aki mindkét oldalban, úgymond. És ez nem is mindkét oldal, hanem az az oldal egyet alkot. Mindenhol otthonosan mozog, és nem utasítja el egyik oldalát sem az ügynek. Köszönöm szépen, Zoltán, hogy eljöttél hozzánk, és ezt elmondtad nekünk. Nagyon köszönöm szívesen. Köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm. Nagyon szépen köszönjük Önöknek is, kedves nézőink, a megtisztelő figyelmüket. Önök VNTV-t láttak, korábbi adásainkat a VNTV YouTube csatornáján láthatják, viszontlátásra.